Egyetlen is nem azt mondom, hogy ez nagyon öreg. Na, akkor kezdjük. Boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot. Úgy el gyorsan, gondolj el. Ezt mondjuk el valami. Hú! Na, most a... Nagyszerű. Nyami, imádhatódál! Megmutatni, hogy teteje már rá mellett. Megolvadt a teteje! Na, Lella! hogyan legyen? Ez lett az egyik. Várni. És az lehet az egyik. Yes. Az ilyen te szereted a marszipát? Igen. Akkor ezt majd megfelezitek. Kire itt? Gyere, teszem neked, és akkor majd a Adrinak is adjál belőle, Léci, jó? Vagy kikérnék belőle? Én! A Matyinak is ad, akkor úgy vágod 3. Kikérnék marcipán. Kérem. Akkor majd Vagy én elvágom. Majd én elvágom, jó? Vagy ez dob fel a marszipát, azok... Így már el tudod törni, így megvágtam, jó? El tudod törni. Én tudom már! Én meg megvágom Inga a egy kicsit tortát, jó? ez a köcö! Na, ez a technis. Ez nem is technis, ez fogja. És meg is keverik. Mutáns! Mutáns! Na, mi van? Nem jön fel ez a marcipán! Na, és akkor törj. A marcipán! Törjél belőle. Nem úgy, törjél belőle. Elvágtam. Mondom, emeld fel és törjél. Ott, ahol el van vágva. Úgy. Ki talál? Nagyszerű. Ez csodálatos volt meg! Sikerült meg! Azt tapsot kérjük. Na, akkor ki szereti azt a fajta tortán? Én nem. Én nem. Én szeretem. Én is. Na, De én tényleg nem ezt szeretem. tudod, tudom, hogy szeretitek. Én nem. Nem szerettek a tortát? Nyuszi! Na, azért. Én nem szeretem. Adri? Te mit szeretsz, Matyi? Milyen tortát? Nyuszi Szavinta érzel. Csak egyedül és kizárólag. Tessék. Igen, nem. Hoppá. Én is szeretem! Aha. Hogy ezt is szereti? Én legjobban Azt a én is. csíkostókat szeretem. Én is Mondjuk, hogy szeretem. a gyümölcstortát. De gyűjt. Nem kéred? De kóstolod Nem. azért? Nagyon picikét. Jaj, ráment a hogy ez? Egy nagyon picikét. Na, akkor neked egy nagyon picit vágó. Matyinak? Elég lesz nekem egy szösszentés is. És a Matyinak mennyit vágó? Annak Így jó lesz. Anya, én már tudom bennének, mi kell egy mogyorószer. ott nagyon jó lesz, hogy ezt a szulakat. Neked rendes mehet, igaz, Matyi? Nem, én kicsi. Hát ez olyan kicsi. Na, Ez jó lesz? nagy, ez nagyon nagy. Vagy egy kisebbet? Igen. Ilyen kicsit. Így jó? Igen. Mindenkinek jó étvágyat, gyerekek, jó? Macsikám, neked nem adtam? Hát nem. Na, mi van? Apa? Persze. Még egy tányér. A beszállítottad be? Nyakon vállak. Ez akkor nem lesz a fejem. Na, milyen nyilatkozatok, gyerekek, milyen voltam? Fú, ez nekem nagyon jó. Aki még kér, az szól, és akkor várjuk, jó? Szerintem biztos. Apa, ez a rádió? Na milyen, Mati, ugye megjellemni? Nem. Ah, Én azt mondtam, megnyugodtál, hogy annyira Titokban leszed csak. megkérdeztek a lakosok, hogy tűsütöttek én akkortál. hol? Ott nem hiszem. Tényleg? Ilyen ekkora kortál. Milyen sütőtől volt? Köszönöm, volt. Apa, mi meg ide jövünk, mert itt már nem tudod máshoz el. Ha nincsen ez a torta.
Marcipántaink mérgező magyar, tudod? Mit kérdezzük őket? Nem szeretem a marcipánot. Hát nem kérsz még egy szeretet? Oda szakadunk, tényleg várhatok még, jó? Szerintem Nekem Nem. de az nagyon szarító. Igen. Én szerintem is finom. Tehát ez belehúztuk a teknőzékat, vagy ez belemegy 1000-re. Tehát ez egy mutáns. Ez ilyen fóka és teknős kever. Nem. Akkor tegye fel a kezét az, akinek ízletet voltak. Miért nem az ilyen? Itt lett a torta. Picit? Azt hogy itt lett a torta. Ízlet. Kapom még. Ez túl lassú vágás, így kell vágni. Feldobott ott, ez a szem. Mindenki arcát. Apa, és amúgy hova lettem? Nem. Anya, sáma.